1998 és 2011 után harmadszor rendeztek a Hungaroringen World Touring Car Championship, vagyis WTCC futamot, a szériaautók csúcskategóriájának versenyét. A rendezvényt az autósport legjobb hagyományai szerint petétfutamok színesítették, így egész nap versenygépektől volt hangos az aszfalt. Ó, elismerem, messze nem olyan hangosak, mint a Forma 1-es autó. De azért ezek sem gyenge kocsik, elijedtitek. A túraautók 470 lóerős szörnyek, de még náluk is 80 lóval erősebbek az AutoGP 3,5 literes gépei. Ez utóbbi sorozat a Forma 1 előszobáinak egyike. Innen lépett feljebb annó a Ma Ferraris Felipe Massa, vagy a most épp 2 remet hajtó Vitaly Petrov is. A fedett pályautó kategóriában viszont nincs feljebb a WTCC-nél. Persze vannak még ilyen típusú nagy versenyek, de a NASCAR-os körbe-körbe marháskodást alapból ne vegyük ide. A Le Mani 24 órás versenyek pedig a megbízhatóságról szólnak, nem a gyorsaságról. Tavaly óta magyar csapat és magyar versenyző is van a mezőnyben. A Zengő Motorsport színeiben BMW-vel hajt Michelis Norbert. Hajrá Norbi! Hajrá Norbi! És ebben a szezonban Weber Gábor is, aki szakkommentátorkodás mellett többszörös magyar bajnok és európai bronzérmes túraautózó. Hajrá Gabi! A májusi koranyárias időben tehát végre olyan autósporteseményt láthatott a szakértőnek aligha, de lelkesnek mindenképp mondható közönség. Mi a faszom az a Jánsztavali! Ahol végre dobogóért szurkolhatott magyar pilótának, nem pedig azért, hogy valaki más versenyző kiessen. Igen, mutatj, ott van Fisichella, ott van, meg úgy van, Index, gyerünk! Elnekiabáljuk, hogy pont lesz Forma 1-es autóversenyen. Michelis ugyanis 2010-ben már futamot is nyert. Csapat ebben a pillanatban világbajnoki futamot nyer, kedves nézőim! Magyar győzelem autósport világbajnokságon! Felfoghatatlan! Idén pedig egészen versenyképesnek tűnik az autója. Monzában élen állt, amíg egy Galamb 2 nem törte a felfüggesztését. You, my boy! Oh, get out the way! Oh, too late! Pedestrians shouldn't be on the racetrack. A magyar futamon a szurkolók tehát reménykedtek Norbi jó szereplésében. Egyik riválisa, az olasz Pasquale Di Sabatino pedig meg is jósolta azt. Noi siamo la macchina da battere anche qua, ma credo che la BMW sia in una buona posizione del campionato, soprattutto con Norbert Michelis, che lui gioca in casa, quindi penso farà una gran gara. Glielo auguro! A WTCC-ben 2 futamot rendeznek egy hétvégén, egy úgynevezett gördülő rajtosat, és egyet, amelyen az autók a rajtrácsról indulnak. Az első versenyen nem volt ellenszer a top favorit Chevrolet ellen, viszont mindkét magyar pontot szerzett, Michelis 7., Weber 10. lett. A második versenyen aztán Norbi megmutatta, miért is őt tartják az egyik legjobb rajtolónak a sorozatban. Innentől pedig nem volt ellenfele a kockás zászlóig. Magyar versenypályán magyar versenyző először nyert futamot. Történelmi délután volt. Már csak azért is, mert a magyar himnusz nem csak a versenyzőnek, hanem a csapatnak is szólt. Díjátadó után sokan várták a fiúkat, hogy megünnepelhessék őket. Én pedig alig vártam, hogy futamgyőztes magyar pilótával csinálhassak végre interjút, amikor lemerült a kamerám pótaksia is. De azzal nyugtattam magam, hogy majd jövőre akkor meg lesz az az interjú. És talán akkor már Weber Gábor is felfér majd a dobogóra.